az a szép abban, hogyha valaki eltökél valamit, és kőkeményen megpróbál érte tenni, hogy az ember abban a pillanatban, amikor ez realizálódik, hogy meg kell történni a dolgoknak, akkor hirtelen nekiáll utána nézni, és onnantól kezdve jönnek szépen sorba az információk, amikre ugye nyilván lehet későbbiekbe építkezni. Most az első ilyen történet az ugye az érettségi lesz. Én nekem ebben elég nagy dilemmám volt, mert én végig ugye abban a hitben voltam, hogy itt például a szomszédi iskola, itt Ajkán van egy Bánki nevű iskola, ahol szoktak csinálni érettségi képzéseket. Ezek ugye általában felnőtt képzésben 2 éves történetek szoktak lenni, hogyha valakinek ugye megvan hozzá az alapiskolai végzettsége, és akkor 2 év után lehet menni érettségire. Na hát ugye én időszűkében vagyok. Szerencsére azonban ugye körbejártam a témát elég rendesen, úgyhogy sikerült annyit kiderítenem, hogy az érettségit én igazából 1 év alatt is meg tudom csinálni. Nyilván kőkemény tanulás az egész, mert most már, vagy hát már szerintem lehet, hogy régebb óta is, csak én bennem ez most realizálódott, úgy működik, hogyha megvan a 12 elvégzett osztályom, plusz van szakmunkás bizonyítványom, amiből azért hála Isten van több is, abban az esetben saját jogomon mehetek akármikor érettségizni, nyilván ugye érettségi időben, tehát nem előbb, nem később. Tehát akár, hogyha én nekem most akkora hatalmas nagy tudásom lenne, már 2026-os érettségi idényben mehetnék, kifizetve nyilván a vizsgáknak a díját, és akkor már is csinálhatnám az érettségit, és akkor Hawaii DJ napsütés, egy probléma le van tudva. Azonban bizonyára nem vagyok akkora nagy hatalmas koponya, tehát még azt mondom, hogy az irodalom, nyelvtan, meg az ilyen hasonló dolgok, azok még lehet, hogy így össze is jönnének, de a matek az azért nekem mindig is egy elég nagy mumus volt, úgyhogy erre rá kell feküdnöm. Még nyilván az angolt is csiszolnom kell, mert azért még valószínűleg eladnának angol nyelvterületen, de összességében véve, hogyha most nekiállok keresni és találok egy 1 éves érettségi felkészítőt, akkor valószínűleg 1 év kőkemény vértizzarós tanulás után a 2027-es érettségi idényben meg is lesz az érettségi. Nyilván ugye ennek is lesz majd anyagi vonzata, most nem is arról beszélve a vizsgadíjak, ha jól informálódtam és jól láttam, akkor jelen pillanatban tantárgyanként 15 000 forint környékén mozognak, 15-20 000 forint, biztos, hogy addig majd még fog ez változni, 100%, hogy nem olcsóbb lesz, inkább drágább. Ahogyan így összenézegettem az árakat, durván olyan $500 000 forint az 1 éves felkészítés. Nekem most az a tervem, hogy ugye valami úton módon ezt akkor már szépen elkezdjük, valószínűleg ugye közben sikerül eladnom a kocsit is, amit már egy ideje hirdetek, ebben ugye bár már meg is tudom az egyik részét finanszírozni, és akkor utána hajrá. Ezeket a költségeket, meg az összes kiadásokat szeretném majd itt az évek során folyamatosan dokumentálni, hogy pontosan mennyi pénz ment el mire. Hát, hogyha esetleg valaki egy hasonló élethelyzetbe próbál majd újra kezdeni, mint amiben én vagyok, vagy egy hasonló karrierutat próbál majd magának bejárni. Addig is kövessetek bőszen, jönnek az információ morzsák szépen lassan, napról napra. Én is talán egyre inkább informálódok arról, hogy milyen lehetőségeim vannak. Nem fogom elfogadni azt a részét, hogy nincsenek lehetőségeim, tehát aktívan fogok érte tenni, hogy legyen.